Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Kvantáltéridő. Lehet, hogy a valóság nem folytonos. Miért kell újra gondolnunk a teret és az időt? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon arról fogunk beszélni, hogy valóban létezik-e a tér és az idő, vagy csak illúzió, amit a gravitáció és a kvantumok játéka vetít elénk. Kérlek, maradj velem, és utána beszélgessünk róla a komment szekcióban. Ha ma egy általános iskolás megkérdezi a tanárától, hogy mi az idő, vagy mi az a tér, jó eséllyel a válasz valami hasonló lesz. Az idő az, amiben az események történnek, a tér pedig az, ahol ezek az események zajlanak. Vagy kicsit formálisabban, az idő az események sorrendje, a tér pedig az a háromdimenziós kiterjedés, amiben testek mozognak. De mi van, ha ezt az egész fogalmi rendszert épp most bontja le a modern fizika? Mi van, ha tér és idő, úgy, ahogy megszoktuk őket, egyszerűen nem léteznek? Ez nem valami divatos posztmodern költői kép. A legkomolyabb fizikai elméletek, köztük a kovalens hurok kvantumgravitáció, amiről ez a podcast szól, épp azt sugallják, hogy amit mi térnek és időnek hiszünk, az csak egy nagy léptékű közelítés, egyfajta téridő hologram, amit a kvantumgravitáció mélyebb rétegeiben fel kell adnunk. A probléma onnan indul, hogy két zseniális elméletünk, a kvantummechanika és az általános relativitás elmélet nem beszélnek egymással. A kvantumelmélet diszkrét kvantumállapotokat ír le, hullámfüggvényeket, valószínűségeket, és alapértelmezésben sík téridőben működik. Az általános relativitás ezzel szemben arról szól, hogy maga a téridő is egy dinamikus, hajlítható, nyújtható, görbíthető entitás, amit az anyag és az energia jelenléte alakít. És most figyelj, amikor megpróbáljuk ezt a két elméletet egyesíteni, például ha azt akarjuk leírni, mi történik egy fekete lyuk közepén, vagy a nagy boom első pillanataiban, teljes ellentmondásba ütközünk. Olyan ez, mintha a reggeli tanárod elmagyarázná, hogy a világ egy finoman görbülő sima téridőszövet, délután pedig egy másik tanár azt mondaná, hogy az egész világ ugráló kvantumok kaotikus tánca. És egyikük sem mond butaságot, csak épp nem férnek össze. De ez nem tragédia. A fizika története tele van olyan pillanatokkal, amikor két sikeres elmélet egymásnak ellentmond, és ebből születik valami forradalmian új. Így jött Newton, amikor Galilei és Kepler egymásnak látszólag ellentmondó eredményeit egyesítette. Így jött Einstein, amikor összeegyeztette a mechanikát az elektromossággal. És most mi állunk hasonló fordulóponton. Az ellentmondás a téridő természetében van. És ha ezt megoldjuk, új szintre léphetünk a világ megértésében. Na de mit is jelent pontosan, hogy tér és idő megszűnik? Hát például azt, hogy nem tudsz bármit tetszőlegesen kis helyre bezsúfolni. A klasszikus fizika szerint semmi nem akadályoz meg abban, hogy egy pontot egyre kisebbre és kisebbre zoomolj, egészen a végtelenül kicsi méretekig. A kvantumelmélet viszont azt mondja, ha túl pontosan próbálod lokalizálni egy részecske helyét, akkor a lendülete és így az energiája egyre jobban elmosódik. Ha pedig hozzáadod Einstein gravitációját, ez az energia hajlítani kezdi a téridőt, és végül egy mini fekete lyukat hozhatsz létre. Ez a gondolatkísérlet azt sugallja, hogy létezik egy természetes alapegység, egy minimális hosszúság, aminél kisebb már nem értelmezhető. Ezt nevezzük Planck hossznak, és értéke körülbelül 10 a -33 centiméter. Ez olyan parányi, hogy egy atommag méretéhez képest is elenyésző, de elvileg ott történik a kvantumgravitáció nagy varázslata. A téridő ott már nem sima, nem folytonos, hanem kvantált, granulált. Mint egy háromdimenziós legóépítő kocka. És most jön a legmeredekebb állítás. Ha a tér kvantumobjektum, akkor maga az idő sem lehet kivétel,
Sőt, bizonyos kvantumgravitációs elméletekben, például Rovellier kovalens hurok elméletében az idő nem is szerepel az egyenletekben. A fizika nem időben zajló történések sorozataként jelenik meg, hanem állapotok közötti kapcsolatok hálózataként. A világ tehát nem történik, hanem egyszerűen van. Ez persze szembe megy a mindennapi tapasztalatainkkal. Érezzük, ahogy múlik az idő, látjuk, ahogy dolgok elmozdulnak a térben. De ez csak az agyunk által létrehozott makroszkópikus illúzió lehet. Mint amikor egy flipbookot pörgetsz, az oldalak önálló állóképek, de mi mozgást látunk. A tudatunk és az egész biológiai érzékelésünk egy ilyen makroszkópikus narratívát épít ki a valóság kvantum szerkezete fölé. Hihetetlen, igaz, mégis minden jel erre mutat. Ez az első lépés a hurok kvantumgravitáció világába, annak felismerése, hogy a tér és idő, ahogy megszoktuk őket, nem az univerzum végső, alapvető szövete, csak egy illúzió, egy nagyon jól működő, nagyon stabil illúzió, de mégiscsak illúzió. És ha ezt elfogadjuk, az egész fizikai világképünk újra formálható, mint amikor a térkép szélén egy új kontinens kezd kibontakozni. És ez a kontinens, maga a kvantált téridő tele van meglepetésekkel, paradoxonokkal és talán válaszokkal is. Mi is ez a hurok kvantumgravitáció? Ha a téridő nem folytonos, akkor hogyan írhatjuk le a világot? Mi az a hurok kvantumgravitációban, és mit keres a kvantummechanika a gravitáció birodalmában? A kvantumgravitáció célja egyszerűnek tűnik. Összegyúrni a kvantumelméletet és az általános relativitást egyetlen egységes keretbe. De a kivitelezés pokolian bonyolult. A probléma az, hogy a kvantumelmélet olyan világról beszél, ahol az állapotokat valószínűségi hullámfüggvények írják le, és ahol a folytonos változásokat diszkrét ugrások tarkítják. Az általános relativitást viszont egy elegáns, folytonos geometriai elmélet. A téridő maga hajlik, görbül, és minden mozgás ennek a geometriai struktúrának a következménye. Olyan ez, mintha egy akvarellfestményt próbálnánk pixelekből újra rajzolni. A hurok kvantumgravitáció, vagy röviden LQG, de mi itt inkább kiejtve mondjuk hurok kvantumgravitáció, azt állítja, hogy a téridő nem folytonos simaság, hanem kvantált, diszkrét hálózat, mint egy végtelenül finom szövésű háló. Ez a háló pedig nem másból áll, mint aprócska hurokból, pontosabban a gravitációs tér kvantumállapotainak hálózataiból, amelyeket spinhálóknak nevezünk. De mit jelent ez? Képzeljük el a teret úgy, mint egy háromdimenziós szövetet, amelyet vékony szálakból szőttek. Ezek a szálak a gravitációs tér kvantumállapotai. Ahol a szálak keresztezik egymást, ott csomópontok, vagyis térfogatelemek vannak. Ahol a szálak maguk a kapcsolatok, ott felszínek, vagyis felületek jönnek létre. A hurok kvantumgravitáció szerint minden, amit térnek és téridőnek hívunk, ebből az alapstruktúrából épül fel. A kulcsfogalom itt a kvantált geometria. Az általános relativitás szerint a gravitáció nem más, mint a téridő görbülete. A hurok kvantumgravitáció azt mondja, ha a gravitáció kvantumos, akkor maga a téridő is kvantumos. Vagyis van legkisebb terület, legkisebb térfogat. Nem lehet bármit tetszőleges pontossággal mérni. Ez nem csak technikai nehézség, ez a természet alapvető jellemzője. A tér, mint olyan, granulált. A világ nem egy sima vászon, hanem egy finom szövésű tapéta. A hurok szerepe innen jön. Amikor a gravitációs tér kvantumállapotait leírjuk, nem egyetlen síkban történik mindez, hanem egy csomó hurokból és körkörös kapcsolatból álló hálóban. A kvantumgravitációs állapotok tulajdonképpen ezeknek a hurkoknak a mintázatai. Ezért nevezik az elméletet hurok elméletnek. És itt érkezik el a fizika a saját paradoxonához. A téridő, amit a klasszikus világban természetes háttérként használtunk, mint egy színpad, amelyen az események játszódnak, itt már nem létezik. A téridő nem háttér, hanem szereplő. A téridő maga is része a kvantumrendszernek, és a benne lévő kvantumgravitációs hurkok
azok az elemi egységek, amelyekből minden más felépül. Ez egy radikális ötlet. A szokásos kvantumelméletek, például az elektronok, fotonok és más részecskék kvantumelméletei egy fix téridőn működnek. De a Hurok kvantumgravitációban nincs ilyen fix háttér. A téridő maga is dinamikus és kvantumos szabályok szerint változik. Ez a megközelítés egy teljesen újfajta fizikai szemléletet igényel. Nem arról beszélünk, hogy dolgok történnek a téridőben, hanem hogy maga a téridő is történik. Sőt, inkább relációk sorozataként létezik, kapcsolatok, találkozások, kölcsönhatások mintázataként. És ez nem csak filozófiai játék. A Hurok kvantumgravitáció számolhatóvá teszi azokat a mennyiségeket, amelyeket a klasszikus elméletben végtelennek hittünk. Például a fekete lyukak entrópiáját, vagy az univerzum legkorábbi pillanatait. Az elmélet belső logikája szerint minden fizikai mennyiség, például a térfogat, csak bizonyos megszabott értékeket vehet fel. A világ nem folytonosan sima, hanem szögletes és lépcsőzetes, mint egy Minecraft univerzum a Planck-Hossz méretskáláján. Az egész elmélet egyik legfontosabb következménye, hogy nincsen időparaméter. A Hurok kvantumgravitáció nem azt mondja meg, hogy mi történik t időpontban, hanem azt, hogy ez az állapot hogyan kapcsolódik ehhez az állapothoz. A folyamatok nem időben zajlanak, a folyamatok maguk alkotják azt, amit mi időnek érzékelünk. Mintha nem lenne órád, csak emlékképeid a különböző helyzetekről. Az idő ezek között az állapotok közötti kapcsolat, nem pedig valami, ami odakint ketyeg. A Hurok kvantumgravitáció tehát nem csupán új fizika, új ontológia. A világ nem részecskékből áll, amik mozognak a téridőben, hanem kapcsolatokból, kölcsönhatásokból és hurkokból, amik együtt alkotják a teret és az időt. Egy újfajta világlátás ez, amely nem a dolgokra épül, hanem a közöttük lévő viszonyokra. És ez lehet az első lépés egy valóban végső elmélet felé, ahol nem csak a részecskék és a mezők, hanem maga a téridő is kvantumos táncot jár. Miért granulált a tér a Planck skálán? Ha a téridő kvantumobjektum, vajon mekkora a legkisebb darabja? Létezik legkisebb térfogat? És ha igen, hogyan néz ki egy ilyen kvantumtérdarabka? A kvantumelmélet egyik legismertebb állítása az, hogy bizonyos fizikai mennyiségek nem vehetnek fel bármilyen értéket, csak meghatározott, diszkrét lépcsőkön mozoghatnak. Az energia például nem folytonos. Egy rezgő részecske energiája csak bizonyos kvantumcsomagokban létezhet. Az elektronok sem keringhetnek tetszőleges pályákon az atomban, csak bizonyos megengedett sugarú pályákon. Ez a lépcsőzetesség azonban nem csak a részecskékre vagy mezőkre igaz. A Hurok kvantumgravitáció szerint maga a tér is kvantált. Igen, jól hallottad, a térnek is vannak kvantumállapotai. A tér granulált, vagy ha úgy tetszik, pixeles. És hogy ez mit jelent? Azt már Bronstein, egy zseniális fiatal orosz fizikus is felismerte még az 1930-as években. Ő volt az első, aki rámutatott, hogy a kvantummechanika és az általános relativitás együtt kizárják a végtelenül pontos helymeghatározást. Ha egy részecske helyét túl pontosan próbálod megmérni, a kvantummechanika szerint az impulzusa egyre bizonytalanabb lesz. De ha az impulzus, és így az energia megnő, akkor a relativitás szerint ez már torzítja a téridőt. Előbb-utóbb annyira, hogy a részecske körül fekete lyuk keletkezik. És bum, már nem is látod a részecskét. Ez a felismerés elvezet ahhoz az állításhoz, hogy létezik egy minimális hosszúság, a híres Planck-hossz, amely körülbelül 10⁻33 centiméter. Ennél kisebb térrészt már nem lehet fizikailag elkülöníteni. Nem azért, mert a mérőműszerünk túl gyenge lenne, hanem mert a természet maga nem engedi. A kvantumgravitáció itt üzen, a tér nem végtelenül osztható. De mi következik ebből? A Hurok kvantumgravitáció egyik alapötlete
hogy nem a folytonos téridőt kell kvantálnunk, hanem a geometriai mennyiségeket, a területet, a térfogatot, a szögeket. Ehhez a legegyszerűbb geometriai objektum, amivel dolgozni szoktak, a tetraéder. Egy 4-3 szögből álló kis térdarabka. A Rovelli-Smolin-Ashtekar-féle formulák szerint egy ilyen tetraéder oldalainak területe, illetve térfogata nem lehet akármennyi, csak bizonyos, jól meghatározott kvantumértékeket vehet fel. Olyan ez, mintha a tér egy 3-dimenziós Lego készletből állna, ahol minden elem pontos mérettel rendelkezik, és ezekből épül fel az, amit mi térként érzékelünk. És most kapaszkodj meg! Ezek a térkvantumok nem csak darabokban léteznek, de nem is lehet őket felezni. Nincs fél Planck térfogat. Ahogy az energia kvantumát sem lehet ketté vágni, úgy a térkvantumát sem lehet darabolni. Vagy van, vagy nincs. Ez ottben azt is jelenti, hogy a tér mikroszkopikus szinten nem lehet teljesen éles és pontos. Mert ha egy tetraéder oldalának területe éles értéket vesz fel, akkor a hozzátartozó szögek és élhosszok elmosódnak. Mint ahogy egy elektronspinnyét sem lehet egyszerre 3 irányban pontosan ismerni, úgy egy térkvantum teljes alakját sem tudjuk egyszerre precízen meghatározni. A tér itt is elkenődik, kvantummechanikailag szétfolyik. Tehát a tér kvantummechanikai entitás, van legkisebb terület és legkisebb térfogat. A tér csomókra oszlik. És ezek a csomók sosem lehetnek teljesen élesek. Az, hogy ezek a kvantumépítő elemek hogyan kapcsolódnak össze, hogyan állnak össze nagyobb struktúrákká, az adja meg a téridő teljes kvantumállapotát. És ezek a kapcsolódások nem mások, mint a már említett spinhálók grafikus reprezentációja kvantumtéridőnek. Ez nem csak filozófia, hanem konkrét számolás alapja is. A terület és térfogat operátorok spektrumát ki lehet számolni, és valóban a kvantált értékek lépcsőzetesen nőnek, pontos mintázatot követve. Az elmélet szerint tehát létezik például legkisebb háromszög, amely még értelmezhető, vagy legkisebb hegyes szög, ami még értelmezhető. Ez forradalmian új megközelítés a geometriához. A klasszikus geometriát el kell engednünk. Az Euclides által megálmodott világ már csak közelítés. Egyfajta átlag a kvantumgeometriák kaotikus szőttesén. Amikor a Planck skálán túlra tekintünk, nem látjuk többé a vonalzóval mérhető világot. Ott már csak csomópontok és hurkok vannak. Ezekből épül fel minden. Az alma, amit eszel, a tested, ami hallgat, és a tér, amiben létezel. A világ nem kockákból áll, de talán hurkokból igen. Hogyan tűnik el az idő a kvantumgravitációból? Ha a tér kvantált, akkor mi van az idővel? Lehet-e olyan fizika, amely nem beszél időről? És ha igen, hogyan értelmezhetünk benne változást? A fizika történetében kevés dolog volt olyan szilárd és biztos, mint az idő. Newton szerint az idő egyenletesen, saját maga szerint halad előre, függetlenül bármi mástól. Olyan volt, mint egy végtelen hosszú vonal, ami mentén események történnek. Einstein megrázta ezt az elképzelést, amikor megmutatta, hogy az idő relatív, másképp telik különböző megfigyelők számára, de még nála is volt idő. Hajlítható, nyújtható, de még mindig ott volt a háttérben. A kvantumgravitáció azonban valami egészen radikálisat állít. Az idő, ahogyan mi elképzeljük, nem létezik. Nincs abszolút idő, de még relatív idő sem. Az idő nem egy dimenzió, amin a világegyetem végig halad. A Hurok kvantumgravitáció szerint az idő fogalma egyszerűen nem szerepel az alapegyenletekben. Igen, jól hallottad, a világ legmélyebb szintjén nincs te, nincs előtte és utána, nincs most. De akkor mégis hogyan írja le ez az elmélet a világ működését? Ehhez először is fel kell tennünk a kérdést, mit jelent az, hogy valami változik? Például, hogy egy alma leesik a fáról, vagy hogy az univerzum tágul? Ezekben a példákban mindig van két állapot, egy előtte és egy utána. De ha az idő nem alapvető fogalom, akkor ezek a változások sen időben.
zajlanak, hanem az állapotok közötti kapcsolatok alkotják azt, amit mi időnek érzékelünk. Képzeld el, hogy nem egy videót nézel, hanem egy képregényt. Minden panel egy-egy állapot. Az idő érzete abból jön, hogy a panelek sorban következnek. De maga a képregény nem időben létezik, az csak a mi olvasási sorrendünk. A Hurok kvantumgravitáció hasonlóan működik. Az univerzum egy olyan kvantumállapot, amely leírja a teljes kapcsolatrendszert. Nem azt, hogy mi történik időben. Ez a szemlélet úgynevezett idő nélküli formalizmust alkalmaz. Ahelyett, hogy egy rendszer állapotait időfüggvényként írnánk le, a kvantumgravitációban határfeltételeket adunk meg. Mi volt itt és ott, és azt számoljuk ki, mekkora az esélye annak, hogy ezek között kapcsolat van. Ez az átmeneti valószínűség, vagy elegánsabban átmeneti amplitúdó az, amit az elmélet igazán kiszámít. A Hurok kvantumgravitáció kulcsfogalma tehát nem az idő, hanem az összefüggés. A fizikai valóság nem egy időben lejátszódó film, hanem egy kapcsolatok hálózata. Egy előtte-utána reláció nem azt jelenti, hogy valóban történt valami időben, hanem hogy két állapot kvantummechanikai kapcsolatban áll egymással. De ha nincs idő, akkor hogy van ok-okozat? Hogy tudunk beszélni arról, hogy ezért történt az? Nos, az okozatosság sem idő szerint van definiálva, hanem a kvantumkapcsolatok szerkezete szerint. Vagyis, ha egy állapot csak akkor fordulhat elő, ha egy másik már megvolt, akkor az első a második okozata. Nem azért, mert később történt, hanem mert a kapcsolatuk ezt sugallja. Ez persze sokaknak szorongató gondolat, hiszen a tudatunk élménye az idő múlása. Emlékek, várakozások, jelen. Az idő érzete mélyen beépült az agyunk működésébe. De a kvantumgravitáció nem az agyunkról szól, hanem a világ fizikai szerkezetéről. És ebben a szerkezetben az idő nem alapfogalom. Rovelli, az elmélet egyik atya, úgy fogalmaz, hogy az idő nem van, hanem kijön. Vagyis nem az idő teremti a dolgokat, hanem a dolgok közötti kvantumkapcsolatok adják az idő illúzióját. Az idő múlása nem más, mint a változó konfiguráció között érzékelt sorrend, amit az emberi tudat narratívává rendez. Na de mi van az órával? Mi az, amit az óra mér? Erre a válasz, az óra is csak egy fizikai rendszer. És ha egy rendszer, például egy inga vagy egy atomóra, állapotai rendszeres mintázatban következnek egymás után, akkor más rendszerek ehhez képest mérhetik az állapotváltozásukat. Ez az úgynevezett relációs idő. Nincs globális idő, csak viszony. Az én állapotom akkor ilyen volt, amikor a másik rendszer állapota olyan. Ez a szemlélet gyökeresen új fizikát jelent. A klasszikus egyenletek, például Newton törvényei vagy Schrödinger egyenlete az időnenti változásokról szólnak. A Hurok kvantumgravitáció ezzel szemben olyan egyenleteket használ, amelyekben nincs T. Az állapotok között kapcsolatokat számolunk, nem pályákat rajzolunk. És ez nem csak elméleti játék. Ez a megközelítés lehetővé teszi, hogy olyan szituációkat is leírjunk, ahol az idő fogalma értelmét veszti, például a fekete lyuk belsejét vagy a nagybún környékét. Ott nem csak az idő, de maga a téridő is feloldódik, és csak az alapkapcsolatok hálózata marad meg. Ezeket hívjuk spinfoamaknak, de erről majd később lesz szó. A lényeg, a kvantumgravitáció nem a világ időbeli fejlődését írja le, hanem a világ kvantum szerkezetét, amelyben az idő csak egy emergens jelenség, mint az, amikor sok egyforma vízcseppből kullám jön létre. Nem maga a vízcsepp hullámzik, hanem a kapcsolatuk. Így tűnik el az idő, és így születik meg újra, másként. Mi az a spinháló és a spinfoam? Ha a térkvantát és az idő nem alapvető fogalom, akkor miben élünk valójában? Hogyan lehet felépíteni egy világot csak kapcsolatokból? És mit jelent az, hogy a valóságot hálók és habok alkotják? A klasszikus fizika szerint a világban dolgok vannak, részecskék, mezők, objektumok.
Ezek mozognak egy térben és időben változnak. A Hughes kvantumgravitáció ezzel szemben azt mondja, nincs külön tér, amiben a dolgok vannak. A dolgok közötti kapcsolatokból jön létre a tér. Nincsenek objektumok, amik időben haladnak. Az állapotok közötti kvantumkapcsolatok alkotják az időt. Ez egy radikálisan relációs világszemlélet. És ennek matematikai leírásához van szükség a spinhálókra. Képzeld el a világot úgy, mint egy hálót, amelynek csomópontjai a kvantált térdarabok, a vonalai pedig a közöttük lévő határfelületek. A csomópontok azok a kvantumállapotok, amelyek meghatározzák az egyes gránulált térkockák térfogatát. A vonalak pedig a köztük lévő határfelületek, amelyeknek meghatározható a kvantált területe. Ezt a struktúrát nevezzük spinhálónak. A neve onnan ered, hogy minden él, minden vonal egy forgási állapothoz, azaz egy spinhez van rendelve. Ez a spin, amely lehet fél, egy, másfél, stb. Határozza meg az adott élhez tartozó felület kvantált területét. Minél nagyobb a spin, annál nagyobb a terület. Olyan ez, mintha minden él egy fonal lenne, és a fonal vastagsága megmondaná, mekkora területet jelöl ki a hálóban. A spinháló tehát nem más, mint a kvantált téridő pillanatfelvétele. Olyan, mint egy pillanatkép arról, hogy a világ éppen most milyen kvantumgeometriai állapotban van. Ha elég sok ilyen pillanatképet teszünk egymás után, és figyeljük, hogyan változik a háló szerkezete, akkor ebből már rekonstruálhatjuk a változást, és így jön létre az idő illúziója is. Na de akkor mi is az a spin foam? A foam angolul habot jelent, és ez nem véletlen. A spinháló pillanatfelvételek egymás utánja olyan, mint egy buborékos, réteges szerkezet. Az egyik hálóból egy másik háló jön létre, a köztes lépések pedig felhabosítják a kvantumteret. A spin foam, tehát a spinhálók közötti átmenetek hálózata nem csak állapot, hanem folyamat. Ha a spinháló a tér kvantumállapota, akkor a spin foam a téridő kvantum folyamata. Minden spin foam felületre épül. A háló élei határfelületek, a csomópontok pedig azok a helyek, ahol ezek a felületek találkoznak vagy forognak át egymásba. Ez a matematikai szerkezet lehetővé teszi, hogy pontosan kiszámítsuk, milyen valószínűséggel megy végbe egy adott kvantumgravitációs átmenet. Például hogyan keletkezhet egy mini fekete lyuk, vagy hogyan ugorhat egy kvantált térkocka egyik állapotból a másikba. Ez az, amit a Hughes kvantumgravitáció kovariáns változata csinál. Nem időben vizsgálja a tér változását, hanem az állapotok közötti kvantumátmenetek amplitúdóit számítja ki. Egyfajta spáciotemporális habszerkezetben. Az analógia kedvéért képzeld el, hogy egy legóvárost építesz, de a kockák nem csak térben kapcsolódnak egymáshoz, hanem átalakulhatnak egyik típusból a másikba. Minden ilyen átalakulás egy kis buborék a téridő habjában, és ha sok ilyen történik egyszerre, akkor a világ változik. A spinhálók és spinfoamok egyben forradalmasítják azt is, ahogyan a gravitációról gondolkodunk. Ahelyett, hogy egy téridőmezőről beszélnénk, amit kvantálunk, itt az egész geometria magától kvantált. Nincs háttértér, amiben a mezők mozognak, maga a téridő a mező. És ez nem csak elméleti álom. A spinhálók alapján ki lehet számolni konkrét értékeket, például egy felület területének valószínű eloszlását, egy fekete lyuk horizont kvantumállapotait, vagy a korai univerzumban lehetséges konfigurációkat. Mindez matematikailag szigorúan megalapozott, és a legjobb tudásunk szerint következetes. A spinháló tehát a kvantált most. A spinfoam pedig a kvantált válasz arra, hogy hogyan lesz a mostból egy másik most. A tér és az idő így nem alanyok a világ színpadán. Ők maguk a díszlet, és a darab egyszerre íródik, rendeződik és játsza önmagát. A kvantumgravitáció színpadán nincs külön háttér, csak szereplők, akik egymásból jönnek létre. És ez a színpad, ez a hab, maga a világegyetem. Mi történik a fekete lyukakkal kvantum szinten?
Ha a téridő kvantált, akkor mi történik ott, ahol a téridő szakad? Hogyan viselkedik egy fekete lyuk? Ha belenézünk a kvantumgravitáció mikroszkópjába, a fekete lyukak az általános relativitás elmélet talán legszürreálisabb, mégis legvalóságosabb szüleményei. A gravitációs összeomlás végtermékei, ahol a téridő úgy meghajlik önmaga körül, hogy már a fény sem tud kiszabadulni. Egy klasszikus fekete lyuknak van eseményhorizontja, egy határ, amit ha átlépsz, nincs visszaút. De mi van belül? És ami még érdekesebb, mi történik a fekete lyukkal hosszú idő után? Stephen Hawking óta tudjuk, hogy a fekete lyukak nem teljesen feketék. A kvantumhatások miatt lassan, nagyon lassan sugároznak. Ezt hívjuk Hawking sugárzásnak. Ez a sugárzás pedig idővel felemészti a fekete lyukat, amely végül elpárolog. Na de itt kezdődnek a problémák. Ha egy fekete lyuk elpárolog, hova tűnik az az információ, amit egykor elnyelt? Elvész? Ez sérteni a kvantummechanika egyik alaptörvényét, az unitaritást, amely szerint az információ sosem tűnhet el, csak átalakulhat. Ezt nevezzük információparadoxonnak, és ez az egyik legerősebb érv amellett, hogy a kvantumgravitáció megértése nem csak esztétikai kérdés, hanem alapvető fizikai szükségszerűség. A Hurok kvantumgravitáció erre is kínál választ. Ráadásul meglepően konkrétat. Először is, mivel a téridő kvantált, a fekete lyuk eseményhorizontja sem lehet egy sima, folytonos felszín. Ehelyett egy kvantált felület, egy finom spinháló, amely elemi felület kvantumokból áll. Ezeknek a kvantumoknak minden egyes állapota mikroállapotnak tekinthető. A Hurok kvantumgravitáció kiszámolja, hogy hány ilyen lehetséges konfiguráció létezik adott horizont terület esetén. És itt jön a csoda, amikor ezt a számot behelyettesíted az entrópia klasszikus képletébe, amit egyébként Bekenstein és Hawking írt le, az entrópia arányos a fekete lyuk területével, akkor épp ugyanazt kapod vissza. Nem közelítőleg, nem elméleti spekulációként, hanem konkrét kvantumszámolásból. A fekete lyuk tehát nem egy információtemető, hanem egy kvantumrendszer, amelynek belső mikroállapotai vannak. És ezek a spinhálók határán található kvantált felületek. De mi van a belsejében? A klasszikus elmélet szerint a fekete lyuk közepén egy szingularitás található. Egy végtelenül szűrő pont, ahol az idő és tér megszűnik létezni, és ahol a fizikai törvényeink érvényüket vesztik. Ez a matematikai fekete lyuk azonban csak akkor jelenik meg, ha a téridőt folytonosnak tekintjük. Ha viszont kvantált, akkor, ahogy a kvantummechanika megszabadított minket az atomban a klasszikus elektron spirálzuhanástól, a kvantumgravitáció is megszabadíthat minket a szingularitásoktól. A Hurok kvantumgravitáció egyik legizgalmasabb állítása épp ez, a szingularitás nem létezik. A téridő kvantumállapotai a fekete lyuk belsejében nem összeomlanak, hanem egy újfajta geometriába fordulnak át. Olyan, mintha a téridő ott a belsejében átmenne egy kvantumátalakuláson, és talán, bármennyire hihetetlenül hangzik, egy új, bővülő téridő jelenne meg a másik oldalon. Ez a spekulatív elképzelés vezetett el a Hurok kvantumgravitáció Bouncing Black Hole, visszapattanó fekete lyuk modelljéhez, ahol a fekete lyuk nem semmisül meg, hanem átszületik egy másik univerzummá. Az így keletkező téridő túloldalán talán új világ születik, vagy ha tetszik, a mi világunk is egy ilyen visszapattanás terméke lehet. És mi történik az információval? A spinhálókból és spinfomokból kiindulva a kvantumállapotok folyamatosan tovább élnek, csak a klasszikus értelemben nem látszanak. Az információ nem vész el, csak más formában jelenik meg. Vagy a Hawking sugárzáson keresztül jön ki, vagy átszivárog a téridő új részébe. Bármelyik is igaz, az elmélet nem mond ellent a kvantummechanikának. Végül pedig érdemes megemlíteni a termodinamika újraértelmezését.
A Hurok kvantumgravitáció segítségével az entrópia és hőmérséklet fogalmai új értelmet nyernek. Nem csak anyagi rendszerekre, hanem a téridőre magára is értelmezhetőek. A fekete lyuk hőmérséklete például nem más, mint a horizont kvantumfluktuációinak statisztikai átlagértéke. Az entrópia pedig a mögöttes geometriai konfigurációk sokszéleségének mértéke. Összefoglalva, a fekete lyukaknak kvantált belső szerkezete van. Nincs igazi szingularitás, csak kvantumgeometriai átmenet. Az információ nem vészel, csak más formában jelenik meg. A termodinamika nem csak részecskékre, hanem a téridőre is igaz. Így néz ki egy fekete lyuk a kvantumgravitáció lencséjen keresztül. Már nem félelmetes, végtelen mély űrszörnyeteg, hanem egy szeníd, finom kvantumszövet, amelynek felszíne vibrál, belseje pedig talán új világokat rejt. Mit mond a kovalens Hurok elmélet a világegyetem kezdetéről? Ha a fekete lyuk nem szingularitásba omlik, akkor mi a helyzet a nagy bummal? Valóban egy végtelenül kicsi pontból indultunk? Vagy a téridő kezdete is csak egy átmenet volt valami másból? A világegyetem születése régóta izgatja az embereket, filozófusokat, papokat és fizikatanárokat egyaránt. A klasszikus kozmológiai modellek szerint a tér és idő egy pontból indult, úgynevezett kezdeti szingularitásból. Ez azt jelenteni, hogy volt egy pillanat, amikor sem tér, sem idő, sem anyag nem létezett, majd egyszer csak minden elindult. Eléggé biblikus hangulatú, nem? De a tudomány nem elégedett meg ezzel a kétszergéssel. A kvantummechanika már sok klasszikus paradoxont feloldott. Miért ne oldhatná meg ezt is? A Hurok kvantumgravitáció egyik legérdekesebb alkalmazási területe éppen a kozmológia, az univerzum kezdete és fejlődése kvantummechanikai szemszögből. Ezt a területet hívjuk Hurok kvantumkozmológiának, angolul loop kvantumkozmológia, vagy röviden LQC. Az alapötlet egyszerű, de forradalmi. Ha a téridő kvantált, akkor az univerzum születése sem lehetett egy végtelen sűrűséggel rendelkező pont, hanem egy kvantumgravitációs állapotváltás eredménye volt. Lássuk, hogyan néz ez ki. A klasszikus relativitás elmélet szerint, ha az időben visszafelé haladunk, az univerzum sűrűsége és görbülete egyre nő. Végül elérkezünk a szingularitáshoz, egy pont, ahol az elmélet összeomlik. Ez az, amit a fizikusok is úgy emlegetnek. Itt a matematika sírni kezd. A Hurok kvantumgravitáció azonban megállt parancsol ennek az összeomlásnak. Mivel a tér nem osztható a végtelenségig, eljön az a pont, ahol a sűrűség már nem növekedhet tovább, mert a téridőn szemcsés szerkezete gátat szab neki. Olyan ez, mint amikor egy acéllabda ütközik egy rugalmas gumihálóval. Egy ponton túl nem hatolhat mélyebbre, visszapattan. Ez a visszapattanás, az úgynevezett Big Bounce, magyarul nagy ugrás az, amit a Hurok kvantumkozmológia kínál a nagy boom helyett. Ahelyett, hogy a világegyetem a semmiből keletkezett volna, lehet, hogy egy korábbi, összeomló fázisból pattant vissza, mint egy kozmikus trambulin. És ez nem csak költői kép. A Hurok kvantumgravitáció egyenletei konkrétan kiszámolják az univerzum sűrűségének maximális értékét, a kvantumgeometriai korlátot, amelyet a téridő szerkezete nem enged átlépni. Ez az ultrasűrűség nem végtelen, hanem pontosan meghatározott és elvileg megfigyelhető nyomokat hagyhat a kozmikus háttérsugárzásban. Továbbá a klasszikus kozmológiában időben csak egy irány van, a múltból a jövő felé. A Hurok kvantumkozmológia viszont lehetővé teszi, hogy az univerzum egy előző ciklus jövője legyen. Vagyis a mi világunk kezdete valaki más világa volt. Ez a kép nem csak fizikailag érdekes, hanem filozófiailag is felszabadító. Nem kell többé azon aggódnunk, hogy mi volt a nagy boom előtt, mert a válasz volt előtte, csak épp más téridő szerkezettel. És ha ez igaz, akkor talán a mi világunk sem az utolsó.
Az univerzum tágul, hűl, struktúrákat épít, de lehet, hogy egyszer elér egy határt, ahol újra visszaugrik, és kezdődik előről. Egy végtelen ciklusban élünk, csak mi éppen egy bővülő fázis lakói vagyunk. De van még egy fontos szempont. A Hurok kvantumkozmológia nem csak általános világmodelleket kínál. Lehetőség van olyan konkrét előrejelzésekre is, amelyek kísérletileg tesztelhetők. Például apró eltérések a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás spektrumában, olyan zajnyomok, amelyeket a kvantumgravitáció hagyott hátra a legelső pillanatokban. Persze ezek a nyomok gyengék, és jelenleg a műszereink határait feszegetik. De ha egyszer sikerül kimutatni őket, az nem csak a Hurok elmélet, hanem az egész kvantumgravitáció igazolása lehetne. Összefoglalva, a Hurok kvantumgravitáció szerint nincs szingularitás a világegyetem kezdetén. Ehelyett egy nagy visszapattanás történt, az univerzum előző ciklusból indult. A téridő kvantált szerkezete gátat szab a végelensűrűségnek. A korai univerzum kvantumállapotai nyomot hagyhatnak a kozmikus háttérsugárzásban. A mi volt előtte? Kérdés nem értelmetlen, hanem kutatható. Így válik a Hurok kvantumgravitáció nem csak fizikai elméletté, hanem új világkétté. Egy olyan kozmológiává, ahol a kezdet nem abszolút, hanem átmenet. Ahol az univerzum nem keletkezett, hanem lett egy kvantumos pillanatban. Mint egy születés, amit nem egy Isten idézett elő, hanem a természet legmélyebb logikája. Van-e kísérleti nyoma ennek az elméletnek, vagy ez csak matematikai filozófia? Mi értelme egy olyan elméletnek, amit soha nem lehet tesztelni? Vajon a Hurok kvantumgravitáció csak egy szép matematikai játék, vagy lehet esélye annak, hogy valaha igazoljuk? Ez az a kérdés, amely minden új fizikai elmélet fölött ott lebeg, mint Damoklész kardja. Ha nincs mérhető, tesztelhető következménye, akkor a tudomány peremére sodródik. A kvantumgravitáció elméletei, köztük a Hurok kvantumgravitáció is, hosszú ideig szenvedtek ettől a problémától. Túl távoli, túl kisléptékű, túl elvont. De vajon ez még mindig így van? Nos, a helyzet ennél jóval árnyaltabb. Kezdjük azzal, hogy a Hurok kvantumgravitáció nem egy konkrét jóslatot tesz, hanem egy új nyelvet kínál, egy kvantált téridő matematikai leírását. Ez a nyelv másként beszél a világról, mint a megszokott téridő fogalmunk. És ha ez a nyelv pontos, akkor következményei is kell legyenek. Csak meg kell tanulnunk lefordítani őket a megfigyelések nyelvére. Vegyünk egy példát, a kozmikus háttérsugárzás. A Hurok kvantumkozmológia szerint az univerzum nem szingularitásból indult, hanem egy visszapattanásból. Ez pedig finom nyomokat hagyhatott az univerzum babafényképén, a mikrohullámú háttérsugárzásban. Ezek az eltérések nem olyan markánsak, hogy azonnal kiabálnának, de ha elég pontosan nézzük, ott lehetnek. Az utóbbi években több kutatócsoport is keresett ilyen jeleket, eddig főleg korlátokat tudtak megállapítani, de nem zárják ki, hogy a jövőben felfedezhetőek lesznek. A másik érdekes terep a fekete lyukak. A Hurok kvantumgravitáció szerint ezek nem örök, elérhetetlen titkok, hanem konkrét kvantumobjektumok, amelyek szerkezete vizsgálható. A fekete lyukak kvantált felszíne, a spinhálós szerkezet meghatározza azok entrópiáját. És bár ma még nem tudunk ilyen lyukakat laboratóriumban gyártani, sajnos az elmélet egy konkrét formulát ad az entrópiájukra, és ez megegyezik a Hawking-féle számítással. Ez már önmagában is biztató. De talán a legígéretesebb irány a gravitációs hullámok világa. Ezek az univerzum legmélyebb eseményeiből érkeznek, és pont olyan helyekről, ahol a kvantumgravitáció szerepet játszhat. Egy összeütköző fekete lyuk pár például nem csak hullámokat kelt, de talán olyan mintázatokat is, amelyek a téridő kvantált szerkezetét tükrözik.
Egyes kutatók már azt vizsgálják, lehet-e kvantumzajt kimutatni ezekben a jelekben. Hasonlóan ahhoz, ahogy a részecske fizikában vizsgálják a háttérzajt. Továbbá a Hurok kvantumgravitáció épp úgy, mint a húrelmélet, inspirációt adhat részecske fizikai modellekhez is. A kvantált téridő új szimmetriákat hozhat létre, és ezek akár a standard modell kiterjesztéséhez is kapcsolódhatnak. Ez már közelebb visz a jelenlegi gyorsítók világához. Igaz, még itt is sok az ismeretlen. És akkor ott van még egy lehetőség, a természet maga teszteli az elméletet. Mert ha a kvantumgravitáció tényleg része a világ működésének, akkor annak előbb vagy utóbb valahol nyoma kell legyen. Nem feltétlenül kell új gyorsítót építenünk, elég, ha figyelünk. Az univerzum maga a legnagyobb laboratórium. A tudomány története bővelkedik példákban arra, hogy elméletek előbb születtek, mint a mérési technikák. Gondoljunk csak Einstein gravitációs hullámaira, amiket 100 évig nem tudtunk észlelni. Mégis igaza lett. A kvantumgravitáció is ilyen lehet. Most még csak matematikai, de a jövő technológiái számára fizikai valóság. A kérdés tehát nem az, hogy a Hurok kvantumgravitáció soha nem lesz tesztelhető, hanem az, hogy mikor. És az idő nem ellenségünk, hanem társunk ebben a kalandban. Zárásként egy gondolat. A kvantumgravitáció nem pusztán mérhető jóslatok halmaza. Egy újfajta világnézet, egy másik szemüveg, amin keresztül a téridőre, az anyagra és az egész univerzumra tekinthetünk. Lehet, hogy még nem tudjuk pontosan, hol fog megbukni, vagy hol igazolódik be. De már az is hatalmas eredmény, hogy képesek vagyunk egyáltalán elképzelni. És ez a képzelet bátorsága minden tudományos forradalom legelső lépése. Köszönöm, hogy ma is velem voltál, és együtt barangoltunk a tér és idő legmélyebb rétegeiben. Ha eddig azt hitted, hogy az üres tér csak semmi, hát remélem sikerült megmutatni, hogy ez a semmi sokkal izgalmasabb, mint gondoltuk. A Hurok kvantumgravitáció világa ugyan nem egyszerű, de mégis emberi, hiszen mi teremtjük hozzá a kérdéseket is, meg a válaszokat is. Nagyon örülök, ha megírod, mit gondolsz erről az egészről. Szerinted van jövője egy olyan elméletnek, amit még nem tudunk mérni? Vagy pont az ilyen vakmerő ötletek viszik előre a tudományt? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla, kíváncsi vagyok a véleményedre. Ha támogatnád a munkámat, csatlakozhatsz a NetTanár közösségéhez csatornatagként. Ez rengeteget segít abban, hogy még több hasonló tartalom születhessen. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és ha nem akarsz lemaradni az új epizódokról, nyomd meg a harang ikont is. És ha tetszett ez a téma, nézz körül a korábbi videók között is. Foglalkoztunk már húrelmélettel, fekete lyukakkal és a kvantumvalóság titkaival is. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. NetTanar. Stay curious and discover the wonders of the world.